Nagy volt a nyomor. Hát akkor főként a Budapesten a cigányasszonyok tartották el a családot. Például virágárusításból. Másból nem nagyon ment. Na most, szóval ilyen körülmények voltak 56 előtt, elégedetlen volt az egész ország, csak egy pillanat mire volt az, hogy kirobbanjon egy ilyen felkelés, forradalom. Ugye a forgalom leállt, vagy mentek a vonatok, vagy nem. A gyerekek itt szorultak Budapesten. Úgyhogy akik fegyvert kaptak, annak egy jó része, a pesti srácoknak a jó része, azok vidékiek voltak. Jó hangzik, hogy pesti srácok, de hát most képzeld el azt a szituációt, hogy szülőként a gyereked egy puskával rohangászik, hát levered és elveszed tőle a puskát. Úgyhogy ő rájuk nem volt kivigyázzon, mert hát a nevelők meg eltűntek. Úgyhogy így kerültek ők fegyverrel az utcára, osztogatták teherautókra a fegyvereket, és akkor aki oda ment, az kapott. Úgyhogy tulajdonképpen ilyen szülők nélküli gyerekek voltak. Van egy elmesélünk, Fehér Nándornak hívják, és ez egy nagyon érdekes mondatot mondott, aki azt mondta, hogy jött hazafelé az Erzsébet hídon, és azt kiabálták teherautóról, ilyen hangos beszélén, hogy akivel magyar velünk tart. És azt mondta, hogy ő természetesen magyarnak is érezte magát, és azonnal felszállt a teherautóra. Ez egy 15 éves gyerek volt akkor. Tehát az egész kutatásomnak tulajdonképpen ez a lényege, hogy a cigányok mindig magyarok mellett voltak akkor, amikor Magyarország olyan helyzetben volt. Na most egy olyan figura, mint mondjuk Dilinkó Gábor, akit a nyilasok vertek, mert cigány. Aztán lopott magának egy ilyen katonai kabátot, hogy ne bántsák, akkor meg az oroszok is megverték. Az életüket kockáztatták egy olyan vagy egy olyan nemzetnek, ami még nem biztos, hogy befogadta őket. Ez egy testvérpár volt, 17 és 21 éves testvérpár, a lány volt 17, a fiú 21 éves. Kiterelték őket a gyárból, volt egy ilyen nagygyűlés, és aztán beléjük lőttek rendőrök, ávósok, karhatalmisták és oroszok közösen. Az apjuknak kellett azonosítani őket, az apjuk pedig a helyi étteremben muzsikált, prímás volt. Na most miután azonosította őket, mesélte ez a fiú, hogy azonnal hófehér lett a haja, de menni kellett neki tovább is muzsikálni, mert hogy a családot el kellett tartani. És azok, akik kivégezték a gyerekeit, mentek be az étterembe mulatni. És ott, miután azt mondta, hogy ő nem muzsikál nekik, a fejéhez tartották a pisztolyt, és úgy kellett mulattatni őket. Egy olyan helyzetbe, ahol a magyarság szabadság ügye van, és odaáll bármilyen retorzióval sújtott kisebbség, az szerintem rendkívüli.